magyar kormány költségvetési forrásból 272 millió forintos támogatással segíti a VTL Metal Kft. Új 777 millió forint értékű kapacitásbővítő beruházásának megvalósítását. A fejlesztés révén új munkahelyek is születnek, hagyd tegyem hozzá, hogy a cég mostani foglalkoztatói létszámához képest ez egy jelentős bővülés, 28 új munkahely teremtését vállalta a cég. A sikeres vállalkozás annak a 75 éves Videoton Holdingnak a tagja, amely a legnagyobb magyar magántulajdonban lévő ipari vállalatcsoport. Videoton vállalatcsoport helyzete sajátságos, mert ugye összességében a vállalat mérete olyan, hogy semmiképpen nem esünk ebbe a bizonyos KKV kategóriába. Ebből következően mi az EU-s támogatásokból ki vagyunk zárva. Az egyes cégeink önmagukban, sok van olyan közülük, amelyik többé-kevésbé KKV méretű, egyébként a VT Metál is ilyen, de amiatt, hogy a holding tulajdonában vannak, amiatt hát kvázi átvisszük rájuk ezt a fajta fertőzést, mondjuk így, és ők ettől nagyvállalattá válnak. Ez egy elég jelentős problémát okoz, mert hiszen miközben a mi versenytársaink azok igénybe tudnak venni támogatásokat, a mi saját leányvállalataink azok nincsenek abban a helyzetben, az összeg ez segített bennünket annak a döntésnek a meghozatalába, hogy ezeket a technológiákat valósítsuk meg. Elképzelhető, hogy ennek az összeg nélkül ezeket nem, vagy csak később valósítottuk volna meg. De ezen túlmenően a dolognak üzenetértéke is van. Ezzel azt üzeni a kormányzat mi nekünk, hogy a Videoton vállalatcsoport, mint olyan, az a kormányzati figyelem fókuszába került. Folyamatosan fejlesztünk, beruházunk. A mostani támogatással remélem, hogy sokat fogunk előrelépni. Jelenleg a dolgozói létszám fejlesztésén és a versenyképességünk javításán dolgozunk. Úgy gondolom, hogy ezekkel a beruházásokkal versenyképesek tudunk lenni a külföldi piacainkon is. A legnagyobb piacunk a német autóipar, mind a két üzletágunk, a galvanizáló és a forgácsoló is főleg ide száll. Meg kell említeni, hogy most már Magyarországra beköltözött multinacionális vállalatoknak is jelentős mennyiségben számít. Beruházás keretében építünk egy épületbővítést, egy hozzáépítést, ahova felületkezelő sorokat tudunk felállítani. Ennek a keretében kategorikus lakkozósort építünk, ez az autóiparban nagyon kedvelt, úgymond bevonat, hiszen nagyon jó a korrózió állósága, egyre inkább a legtöbb autógyár ezt követeli a beszállítóktól. Azt gondoljuk, hogy hosszú távra ezzel megalapoztuk a cégnek a fejlődési lehetőségét ezen a területen. Ezen kívül két olyan felületkezelő sort is építünk, ahol pedig részben saját technológiai fejlesztéssel olyan speciális bevonatot tudunk készíteni, ami Európában is mondhatni egyedülálló, tudomásunk szerint legalábbis. A forgácsoló területen pedig két forgácsológépet vásároltunk, az újabb projekteknek a kapacitás felfutása miatt volt erre szükség. El kell végeznünk a ma feladatait. A kormány számára az egyik ilyen feladat az, hogy segítsük versenyképességük megtartásában és növelésében azokat a hazai vállalkozásokat, amelyek az elmúlt években a nemzetgazdaság teljesítményéhez jelentősen hozzájárultak. Ennek egyik formája az a nagyvállalati beruházási támogatás, amelyet házigazdánk a VT Metal Kft. Elnyert. Biztos vagyok abban, hogy ezek a pénzeszközök nem csak a vállalat számára jelentenek előlépést és támogatást, hanem megsokszorozva térülnek majd meg a magyar adófizetők számára.